Nem édes, inkább egy kicsit savanyú. Érdekes. Ez a málnás üntet. Segítségére. Nagyon szépen köszönöm, nagyon finom volt minden, és Kávét tetszik kérni? azt köszönöm, ma nem kérek. Én azt szeretném megköszönni magának, hogy ilyen jól elirányított ebbe az étterembe, olyan ízeket eszek, amit még soha az életemben nem ettem. Nagyon szépen köszönöm, legközelebb is. Fölfogadom privát tanácsadónak, elfogadja. Köszönöm szépen, fizetek készpénzzel. Viszont ez az ebéd, Igen. a ház vendége, a videóért azt mondta a tulajdonos. Nem lehet. Úgyhogy kedves egészségére. Nagyon szépen köszönöm, nagyon szépen, egy kis borravalót az elfogom. Köszönöm Azt szépen. gondolja.